Taurangán vagyunk, a helyi Memorial Parkban. Ami lényegében olyan, mint a budapesti Városliget, csak itt van tengerpartja. És ennek megfelelően van saját cunami evakuációs terve is. Sátozik még a parthoz egy csónakház. Egy félcső a vérbeli deszkásoknak. És egy nagyon szuper játszótér a gyerekeknek! 18 lyukú minigolfpálya a nagyoknak. Egy kis vasút a törpéknek. Törpe. Na, de a történetünkben nem itt tartottunk, hanem legutóbb ugye Szingapúrnál engedtük el a fonalat, amikor is az első sikertelen próbálkozás után újra nekivágtunk Buddha fogának, ami ugye Szingapúr legnagyobb buddhista temploma, és végre behatoltunk. Na, hát viszonylag hamar ideértünk, ez van, hogyha nincs időm megvágni egy videót. A múltkor már jártunk erre, ez a Buddha foga templom, ami akkor zárva volt a kínai új év miatt. Ma viszont közelről is szemünkre vehetjük ezt a csodálatos épületet. Valahogy így néz ki belülről Buddha foga. Mi a következő állomás? Érdekkel van stickem. Na jó, elméletileg a Singapore City Gallery-be megyünk, ez ugye az a galéria, ami a múltkor szintén zárva volt Buddha foga után, úgyhogy most bemegyünk. Fatama kapott egy szerkefotot. Nagyon jó. És egy nagyon picit el van telve vele. Szóval megnézzük a Singapore City Gallery-t, ami azért érdekes, ezt 1999-ben nyitották meg, és a város elmúlt 50 évét mutatja be. Fussunk át itt is. Nagyon rövidek a zöldek, ezért kell szaladni. Nézd, ott számol vissza. 5, 4, 3, na mindegy. Szóval Szingapúr 1965-ben nyerte el függetlenségét, illetve vívta ki, és azóta pedig városállamként működik. Az elmúlt 50 évben viszont óriási fejlődésen ment keresztül, nyilván ez annak is volt köszönhető, menjünk ezen az oldalon szépen, hogy ez annak is volt köszönhető, hogy egy kikötő városról volt szó, vagyis kereskedelemben eléggé otthon voltak ezek a csávok. Bár 100 évvel ezelőtt inkább még csak kisebb halászfalvaknak a közössége volt Szingapúr, mára gyakorlatilag egy kereskedelmi központ. Hozzáteszem, elképesztő büntetések vannak azért, hogy az ember nem a kijelölt gyalogátkelő helyen megy át, de erről majd kicsit később mesélek. Mi most azért csináltuk meg, mert láthatóan gyülekeztek már a helyiek is, és ez olyan csalogató volt, hogy együtt hágjuk át a szabályokat. Szeretem ezt az igét. The City. Ezt az apró területet, amiket csak kis fa, hívjuk így, hogy faházak jelöltek, ezek a soron következő beruházások. Ez a teljes itteni szingapúri kiragadott részletnek körülbelül a negyede. Itt készülnek. Annyira egyébként nem bonyolult ez a makettezés. Egy fát például 6 arcpirítóan egyszerű lépésben lehet elkészíteni. Mutatom. Tönk, nagy ágak, kis ágak, kis bozót, még több bozót, nagy bozót. Mennyi volt ez? 4 másodperc?
megtennéd, hogy modernizálod ezt a részt? Ránk zárták a helyet, viszont fantasztikusan jó volt az egész kiállítás. Gyakorlatilag olyan, mint Szingapúr. Mindent végig gondoltak, mindennek megvan a helye. Elképesztően szórakoztató, interaktív, tanulságos, játékos, minden rendben van. Nem tudok rá rosszat mondani. Nem, csak a lehangoló. Ez egy lehangoló volt. Micsoda? Kata arra gondol a lehangolás alatt, hogy nehéz ezt szépen megfogalmazni. Szóval azt történt, hogy körülbelül 100 évvel ezelőtt Szingapúr gyakorlatilag még egy ilyen közepesen lepukkant, de mégis inkább koszos, halász, falu, kis kereskedelmi hely volt, viszont a kereskedelemnek köszönhetően egyre több embert vonzott, egyre több volt a bevándorló, akik különböző városnegyerekben telepedtek le. Ugye nagyjából itt láttok már az előbb Chinatown-t, ez szólt nekik, de itt van még Little India, és egy rakás más rassznak, etnikumnak megvolt a saját maga kis körzete. Na most, ahogy az emberek szaporodtak, viszont a munkalehetőségek nem feltétlenül, elkezdtek szépen túlnépesedni ezen a területen. Egyre nagyobb közlekedési káosz volt, egyre több volt az ember, egyre kevesebb volt a munkalehetőség, egész egyszerűen tarthatatlanná vált a helyzet, és akkor ez a kis közösség arra gondolt, hogy rendet rak, hogy gatyába rázzák a dolgokat. És egész egyszerűen megtervezték azt, hogy Szingapúr hogyan nézzen ki, hogy hogyan lehet tovább lépni ebből a helyzetből. Nyilván, mivel egy szigetről beszélünk, ezért korlátozottak a lehetőségek, tehát ez nem úgy néz ki, hogy akkor valamerre terjeszkedünk, vagy valami történik. És ők teljesen tudatosan megtervezték azt, hogy hogyan lehet átvészelni ezt a helyzetet, ráadásul úgy, hogy nem csak a jelenjük legyen élhető, hanem hogy hosszú távon tervezni tudjanak az erőforrásaikkal. És nagyjából az történt, hogy végig gondolták, hogy oké, ha az alapterület kevés, akkor nyilván fölfelé kell törekednünk, fölfelé kell növekednünk. Elkezdtek egyre magasabb házakat építeni, akár a régebbi, kisebb falvak, épületeknek a rovására. Well over 400,000 people, a quarter of Singapore's population, has been rehoused in the last 5 years in these bright, modern, airy flats. This is how the new Singapore will look. Multi-story blocks of apartment houses, commercial houses, restaurants, hotels, theatres, shopping centres and markets. A következő zseniális gondolat pedig az volt, hogy ennek az egész modern valaminek, amivel belekezdenek, ennek élhetőnek is kell lennie, vagyis hogy nem szabad az embert elszakítani a természettől. Nem lehet azt csinálni, hogy egyszerűen csak hatalmas házakat építesz, meg bedurrantod az ipart, és akkor majd itt valami történik, hanem mindenképpen egy élhető környezetet kell létrehozni. Megújuló energiaforrásokkal, rengeteg zöld területtel, sportolási lehetőségekkel, ahol egészségesen és boldogan lehet élni. Az egész elképesztően futurisztikus. És ők mégis megcsinálták. Mert hogy a 100 évvel ezelőtti porfészek, aztán körülbelül 50 évvel később, tehát hogy 1965-ben függetlenedett Malajziától, az akkor már városként üzemelő Szingapúr, és mint egy önálló városállamot alapítva, szépen folytatták azt, amit elkezdtek. Egész egyszerűen csak belefáradtak abba, hogy ahogyan élnek, az a helyzet tarthatatlan, ez nem működik jól, az hosszú távon nem kifizetődő. Irgalmatlanul kemény munkával elkezdték a különböző építkezéseket, beruházásokat. Ne felejtsük el, hogy ez nagyban hozzájárult azért az a fajta kereskedelem, tengeri kereskedelem, amiből nyilván ma is a bevételüknek, hát gyakorlatilag az egész bevételük szinte ebből származik. Tehát, hogy azért volt némi pénz is ehhez, viszont elképesztően sok munka kellett. Na most onnantól kezdve, hogy megindultak ezek a beruházások, rögtön lett egy csomó munkahely. Rögtön lett munkája, és így aztán pénze is az embereknek. És ez az egész dolog átcsapott egy olyan kollektív összefogássá, ami egy nagyon ütőképes, nagyon... Ő ment át, a nem zebrán. Szóval, hogy ez az egész dolog ez átcsapott egy nagyon összetartó, nagyon ütőképes és nagyon boldog, kiegyensúlyozott társadalomban. Tegnap volt a Katával egy olyan beszélgetésünk, amikor hazajöttünk Szentózára úgy, hogy már ugye legalább, tudom én, 5.-6. napja vagyunk itt, és látjuk, hogy hétköznap hogyan élnek az emberek, hogy
hogy ők azért tényleg nagyon kiegyensúlyozottnak és nagyon boldognak tűnnek. Mert valahogy azt látod rajtuk, hogy nem feszülnek. Mindenkinek megvan a kis munkája, teszi a dolgát, éppen ezért nagyon kedvesek tudnak lenni, nagyon nyitottak. Az elmúlt, nem tudom, 50 plusz évben kiépítettek maguknak egy olyan közlekedési hálózatot, hogy amióta itt vagyunk, még nem láttunk dugókat. Van egy fantasztikusan jól működő tömegközlekedésük, amiben a mai napig egyre több és több lóvét tolnak bele, mert hogy a jövő az, hogyha a tömegközlekedést felturbozzák, hiszen annyival kevesebb a szén-dioxid kibocsátás. Szingapúr egyébként annyira oda tette magát az elmúlt 50 évben, hogy manapság náluk van az egyik legmagasabb egyfőre jutó GDP, ami azért nem rossz, tehát abból mondjuk lehet gazdálkodni. Nyilván ez az is kellett, hogy rengeteg szabályt hozzanak, és ehhez viszont tartsák is magukat. Nagyon sok mindenért kőkemény pénzeket kell fizetni. Például, hogyha közterületen szemetelsz, köpködsz, rágót ragaszgatsz, hogyha a közterületi WC-t elfelejted lehúzni. De ide tartozik akár az is, hogyha ott dohányzol, ahol nem szabad, vagy éppen mozgássérült helyen parkolsz, miközben nem vagy rájogosult. Idefelé a repülőn egyébként egy nagyon kedves reklámanyag tájékoztatott minket arról, hogy a drogdílerekre halálbüntetés vár Szingapúrban, illetve az is furcsa volt még, amikor megérkeztünk, hogy mint kiderült, még ha mesterségesen is, de elég magasan tartják az alkohol és a dohányáruknak az árát. Egy doboz cigi például olyan 2000-2500 forintnak megfelelő összegbe kerül, illetve egy korsó sört is ennyiért lehet venni egy átlagos szórakozóhelyen. Valószínűleg egyébként nem csak a magas pénzbírsága az, ami visszatartja az embereket abban, hogy rossz útra térjenek, egész egyszerűen a társadalom az, aki nem tolerálja, hogyha te valamiért szabályszegő vagy. Nagyon kedvesen, nagyon figyelmesen drácolnak akkor is, hogyha mondjuk olyan helyen rollerezel, ahol nem lenne szabad. Valószínűleg egyébként ennek köszönhető az is, hogy a bűnügyi statisztikák tekintetében is nagyon jó helyen szerepel Szingapúr, a város, illetve a városállam méretéhez képest egészen elenyésző a bűncselekmények száma, nagyon jó a közbiztonság. Konklúziónk a Singapore City Gallery kapcsán az volt, hogy ez egy nagyon tanulságos kiállítás. Másnap viszont elmentünk Sentosa szigetére, nem is akárhogyan, kézlathárral, iszonyatosan élveztem, de zuhantunk le. És ott megnéztük a Sea Aquariumot, hatalmas cápákkal, színpompás halakkal, megamedúzákkal, és egy jó 3 óra után a záráskor kipateroltak minket, de maradtunk volna még. Én gyakorlatilag mindenhonnan kirúgnak minket, tehát mindenütt annyi ideig maradtunk, ameddig csak lehetett. Tényleg nagyon-nagyon lenyűgöző volt. Úgyhogy ezzel fogunk titeket is lenyűgözni legközelebb, nagyon-nagyon. Várjátok már, igaz? Szevasz, tesó! Just what I